Sziasztok és köszöntünk mindenkit az Unibet Magyarország YouTube csatornáján. Bereznai Dani végre megmutatta az új játékát, úgyhogy ez itt az F1 2023. Megmutatjuk, hogy mivel érdemes játszani nyáron. Még rímel is ez a sztori. Na de, van ennek a játéknak egy nagy újítása, és Dani most bevezet a kulisszák mögé, engem is, meg titeket is. Igen, ez a mód nem más, mint a Breaking Point. Láttatok már néhány részt a YouTube csatornámon, akkor nagyon tetszett, de lehet, hogy Mátéhoz ez a mód még közelebb áll, mint hozzám, ugyanis ezt a játékmódot nem igazán az e-sportolóknak készítették, hanem az átlagosabb játékosoknak, akiknek nem is feltétlenül mindig a vezetés van a központú szerepben, ugyanis a pályán ügyetlenek. Na, mi az, hogy ügyetlenek? Kevésbé jók, kevésbé tapasztaltak, kevésbé kompetitívek, így fogalmazunk. Így van, ez a sztori módja egy játéknak, gyakorlatilag a Netflix Drive to Survive megfilmesített változata, és ebből fog Máté egy-két fejezetet megcsinálni. Ez a sztori mód már jelen volt a 2021-es játékban, ez a második része. Adon Jackson és Devon Butler a kettő fő szereplő, akik az F2-ből indulva a Forma 1-ig szeretnének eljutni, a sportba maradni, és a fő cím természetesen a top 3 csapathoz való igazolás, és ott egy világbajnoki cím megszerzése. Ők riválisai egymásnak, ugyanis a Forma 1-ben található ülések száma kevés, és a sztori azt próbálja kiélezni, hogy kettőjük közül egy jut tovább és egy marad, és a végén úgy alakul a történetük, hogy egy Forma 1-be újonnan csatlakozó kis csapat, aminek az lesz a neve, hogy Konel Sport, 11. csapat a rajtrácson, csak ennél a kis és nem is annyira megbízható jó csapatnál van lehetőségük, és a 2021-es viszályok után most csapattársak lesznek, úgyhogy közben gyűlölik egymást. És mindemellett a F2-ből a jelenlegi érában jön egy harmadik tehetség, aki valószínű ehhez a csapathoz be fog kerülni, mert futamokat nyer, remekül teljesít, szóval kettőjük közül megint csak egy marad, ez a történet, csapattársad a legnagyobb ellenfele, de közben ennek a csapatnak szüksége van minden egyes csapatjátékra, pontokra, hogy egyáltalán fennmaradjanak a Forma 1-ben. Ez szerintem egy érdekes ellentét, egy érdekes sztori, egy érdekes fantázia. Én is élveztem ennek a játékát, és most nagyon kíváncsi vagyok Máté reakciójára. Még itt a videó elején jelezném, hogyha tetszik, akkor a lájkot nemhogy elfelejtsétek megnyomni, mert akkor további végigjátszások várhatóak. Mint tudjátok, mostanában azért kevesebbet szoktam szimulátorozni, sajnos, de lehet majd ezen változtatunk. Viszont ennek köszönhetően, meg amiatt is, amit Dani mondott, hogy ez viszonylag egy új játékmenetnek számít, én legalábbis sosem játszottam ezzel, a három nehézségi fok közül természetesen a legalacsonyabbat választom, azaz a normál módot. Tehát akkor itt egyébként az nincs megszabva, hogy mit lehet választani és mit nem. Nincsen, lesz blokkolásgátló, kipörgésgátló, amúgy nagyon nagy tévhit. Hiába modernek ezek a Forma 1-es autók, alapból nincsenek benne. Annyi posztot látok a mai napig Facebookon, hogy ilyen 30 éves Forma 1 onboardokat közé tesznek emberek, és ez volt az igazi Forma 1, nincs elektronika, kipörgésgátló, blokkolásgátló, haver, most sincs. De Máténak csak nálam van. És itt van a Dynamic Racing Line, aminek a egyenes magyar fordítása szamár vezető vonal. Na, ez nem szó szerinti azért. Toljuk. Ez a jó fiú. I feel like a little kid. I look around and I'm surrounded by my heroes. And tell me about Casper Ackerman. How is that relationship coming along? Ja, izé, rivális. Igen, szerintem ő az. De a Casper, ez meg a csapatvezető, aki meg... Az a köcsök. Micsoda a story mode generáltak? You want respect? You give respect. That's how it works. How about you give me a little respect? How about you earn it first? I'm done. You what? Micsoda konfliktusok. I'm retiring. Why didn't it work out between you two? He's on more money than me. What? He didn't want me on the team. Didn't I? And you thought I was past my best. So none of this is true.
Így gyakorlatilag megint arról van szó, hogy ez a szemét láda Devon Butler összeugrasztotta még a csapatfőnökével is Aiden Jacksont. Ha valaki esetleg nem tudna angolul, az most ennek a fordítása, de ők újra összeállnak, és az év végén szerencsére diadalmaskodnak, de utána ez a csapatfőnök Casper valóban visszavonult, és egy új csapatnál kezdi Aiden Jackson és Devon Butler a pályafutásuknak folytatását. Ennél a csapatnál viszont Devon Butlernek az apja a főbefektető. Én sem értek minden rám, de... Na, csapatutasítás. Ez itt jól működik, itt még egy jó csapat volt, majd mindjárt nem ilyen csapat lesz. Jó, hát itt látszik a... Az idős tapasztalt rutinos róka tanítja a fiatalt. Ez az új csapat főnökünk, vagy tulajdonosunk. De ebben az új csapatban van egy catch. Igen. Kicsi stroll effektus ennek a szemét Butlernek, akit majd mindjárt jobban megismersz, hogy miért szemét. Az apja a főszponzora a csapatnak. Na, gyönyörű. Szóval... Számára mindig szerencsésen, meg elnézően alakulnak a dolgok. Tehát magyarul kétszer annyi pontot kéne szereznem, hogy meggyőzek mindenkit, hogy nekem kell maradnom. Így van. Amúgy ez jó pofa, ez nekem bejön eddig. Azt nem tudom, hogy vezetés szempontjából mit és hogyan kell majd csinálni, de nekem eddig tetszik. Midway through the Miami Grand Prix, it's been a cracking race so far, and it's all up for grabs. Absolutely, Crofty, some fantastic driving here today. Most fogsz mindjárt vezetni. Igen. Te vagy az Aiden Jackson. Csak az a feladatod, hogy fejezd be a versenyt. De kell az, nem? Igen, ha pontot is szerzel, az jó. De várj, ez egész versenyen megyek, vagy csak... Szerintem egy 5-6 köröd van. Jelentse ezek. Finish the race. Így van. Okay, Aiden. Nice job so far. Let's try and bring that gap down to the car ahead if you can. Copy that. Itt, ja, aha. Tehát ez a lényeg, hogy behozzam az autót. Így van. Itt szerintem előzhetsz is majd egyet. Egyből Cunodát a féktávon. DRS az nyitva nálad. Ugye izé ez a kormány. Tehát nem, hogy a játékmódot nem ismertem, hanem... És itt fék, már lassan fék. És fék. Szép óvatosan, látod? Ők sem mennek gyorsan. Ez egy verseny. Ha? Nem egy sprint, hanem egy maraton. Hány körünk van? Ezt nem is néztem. Hatodik körné jársz a 14 körnél. Látom, aha. Itt nagyon lassan. Csak gurulj mögöttük nyugodtan a sikámba. Látod, hogy ez egy olyan mód, ahol így szépen megismerheted a játékot. Nem kell sehova rohanni. Aha. Máté körülbelül bevásárolni is így jár. Itt az előzés gombot egy kicsit nyomhatod. De majd ki kell nyomnod az egyenes közepe felé. Mondjuk most kinyomhatod. És itt majd kezdj el fékezni erősen, ahogy ők is lassulnak. Fék. Próbálj meg közelebb menni Schumacherhez, és talán itt a kigyorsításon meg tudod előzni. Itt már állhatsz közelpadlógázon. Ez óvatosan. Nézelődsz mindenfelől. Itt egy jobbos kanyar következik majd. Ott megpróbálsz később fékezni, de már amikor piros, már azelőtt fék. Engedd be mellé, de Alonso mellé ne. Ez nagyon szép, precíz. Ez így jó. Van. Ott van még melletted, hagysz neki egy kis helyet, a tiéd a kanyar, ez egy szép előzés. És ilyen nyugodt manőverekre van itt szükség, hogy aha. Így büszke rád a csapat. A csapattársad, amúgy ez a hülye gyerek, az igen. Mögötted van. Szóval aha. Egyelőre minden a rendjén, ne hibázz, ez a fontos, és akkor egyből nem lesz baj. Növeled az esélyeidet, hogy a Forma 1-be te maradj, meg te legyél kiválasztva egy top 3 csapat által. Hagyd neki helyet most, de megvan a pozíció. Nyomjad az előzés gombot amúgy újra. Majd az egyenes felénél kinyomhatod. És 11. vagy. Norris előtted 3,9 másodperce pontszerző helyen. Neked vadi új friss gumiid vannak. Szóval... Még akár utal is életem neked. Sokkal gyorsabbnak kell legyél, mint ő. Már hoztál rajtuk egy másodpercet. Itt igyekezz csak szépen menni, és akkor minden rendben lesz. Szépen a pályahatárokat betartva szabályosan. Az lehet, hogy a rázókövek ilyen dupla erősségűek lettek, vagy tripla? Hát élethűbbek lettek a rázókövek, szerintem különösen ezen a részen. Ez egy jó meglátás. Vagy továbbá, csak légszimulátor aztán? Ha lassú kanyarokban, elég lassú az autó. De... Az lassabb, mint volt? Igen. Türelem.
Hoppá! Máté benézett kívülről. Igen. Itt is lehet nyugodtan türelmes. Az S rész előtt is van egy jó előzési hely majd. De a gyors kanyarokban meg hihetetlenül érződik a leszorító erő. Mielőtt piros, már rég fékez. Elnézést. Bottas szép, stabilan megy. Jól kaptam egy figyelmeztetés, igaz? Nyomhatod az előzés gombot itt ezen a kis padlógázas szakaszon, és balról előz Bottas balról. Kinyomhatod. Ez egy szép manőver. Mondanám, hogy ezen a gyors részen érződik, hogy milyen stabil az autó, de Máté a gyors részen is lassan megy, szóval nála... Hát azt mondtad, hogy lazán, lájtosan az majd egy másik videó lesz. Nagyon szerettétek, különösen TikTokon, amikor Máté a top 10.000-be való kerülést próbálkozott. És meg is már lassan lassíthatsz, igen, Brazíliában. Azt az idejátékkal is megnézhetjük, hogy sikerül-e neki. A felső 10.000-be való jutás, ami ugye minden embernek a célja. Itt nagyon lassan, nagyon lassan. Nagyon lassan. Na ez tényleg sét a kocsi, kezessük. De látod, így legalább íven vagy. De amúgy ezek a segédletek azért jók, hogy... Nyomok egy előzést? Igen, nyomhatsz. Szélárnyék. Lehet ülni balra? Igen, ezek nem is védekednek, ezek az AI. Tudják, hogy jövök, nincs miért. Nyomhatod itt már. És itt már fék, nagyon fék. Így van. És akkor kigyorsításra koncentrálj. Itt már nyomhatod a gázt. Itt még nem menj be mellé. De ennyire nem kell beleemelni. Igen. Itt őt azért kifékezheted, Hamilton. Te vagy a leggyorsabb a pályán. Jobbról fék. Aha. Hamilton még visszatámadna. Ott van melletted, hagyd neki helyet. Igen, inkább megpróbáljuk később. Így van. Itt van az az S rész, de most nem vagy olyan közel, hogy itt előz, de ezután majd jön a DRS zóna. Wow, ne szállj el, Újvári. Tudom, most csak rajta kéne maradnom, igaz? Így van. Tapadni. Türelem, és gáz. Szélárnyékba húzódj, nem is kell előzés gomb, simán kikerülöd. Te fogod nyitni az állítható hátsó szárnyat, Hamilton, becsukna a kaput! Hát ez mi? Louis! De utána nyit rajta egyet, Pierre Gasly van előtted, de őt se üssük ki féktávon, itt már lassíts. Látod, hogy ráközeledsz, lassíts. Itt vannak a legdrágább jegyek itt, ennél a Beach Clubnál, ha jól tudom. Itt próbáld meg esetleg itt emlékezetessé tenni a nézők számára ezt a dolgot. Á, nem merem. Kikerülés? Így van. Most gondolj arra, hogy mekkora eredmény ez a csapatod számára. Hatodik vagy, és versenyt alig bír befejezni ez a csapat. Nemhogy pontot szerezni, ez egy hatalmas eredmény, szóval ne dobd el! Kívülre éles kormány, türelem. Igen, kicsi, instabil még Aiden Jackson. Hát figyelj, annyira néztem a visszapillantomat, hogy hol van Gasly, hogy vajon kiszálltam. Már a piros előtt érdemes fékezni mindig. És itt se Perez mögött fékez, mert ő már lassul. És ha megnyerem a futamot, nagyon megdicsérnek? Itt már padlógáz, hát akkor biztos nagyon meg leszel dicsérve. Vagy egy dobogó. Így van, szóval hajtsál. Melletted van még Perez, úgy van. Ilyet is ritkán látunk, hogy Máté meghagyja a helyet. Amúgy jelenleg olyan ügyes, hogy még a challenging módot is választhattuk volna. Azt mondod? Azt mondom, hogy neked a középső is jó. Amúgy nem is tudom, hogy még nála is akkor sokkal rosszabb játékosok vannak a világunkon, hogyha... Ezt szavalázd még. Hogyha ilyen módot is beleraknak a fejlesztők. Azt! Igen. Erre számítani lehet, hogy a féktávon lassulnak. Igen, csak kicsit furcsa volt. Igen, hogy korán, előttem. Mert rád vannak kalibrálva, hogy biztosan versenybe szállj velük. Na de figyelj, most először játszok ezzel a játékkal eleve, nem csak a Breaking Point-tal, hanem a 23-assal is. Szóval ezt azért kalkuláld vele te is, amikor itt negatív irányba elvizel ezt a dolgot. Most mi történt? Mi történt, Máté? Lehet valamit elrontottál. Mit? Nem úgy volt, hogy csak be kell adnom? Mi? Ezt túlnyomtad. Ne már! Ne, gyerekek! Hát ez egy vicc.
remélem, basszus. Hát de dobogó közelbe voltam. Hány kör lett volna? Három? Aha. Majd a csapattársadra figyelj oda. Nagyszerű. Mindjárt mutatják, hogy ő hogy áll. Gondolj meg, bemegy, pontot szerez. Mekkora szemétség ez? Mindegy, lett volna, hogy vezetek, akkor is ez történik? Az anyádat, te. Ez az ellenfeled, ez a gyerek. A csapattársam mi? Kedves ember. És bármit csinálok, akkor is kiestem volna? Uh-huh. Sajnos. Hát akkor hova mentem? Hova? Szépen beúsztál a csőbe. Igazságtalan ez az élet. Rayo, it's every race. Do you know how I look losing easy points like this? Knock knock. Sounds like there's a right show going on in here. What am I missing? Not now, Devon. Aiden and I were just discussing the car. Again? I thought that was all in hand. I had no problems today. Smooth. You know what they say. A shoddy workman always blames his tools. Mm-hmm. mate. You can look at my setup data any time you want. I've told you that. Mekkora irritáló arca vannak a csávonak. It's not a setup issue. The problem is Jackson. That was the problem with the 2022 season. Ask anyone. For that 22 season, Jackson was a nightmare. Mekkora egy fajankó ez a csávó. Oda néz, van egy virtuális Twitter is. Oda néz, Tiamat Marduk. 1,4 millió követőd van, gratulálok. Ez nem is rossz, az képest. És együtt éreznek veled. De például itt van az Aiden van 01 írja, hogy Devon Butler clearly getting preferential treatment from the Connersport garage. Közben hív Andrea, olyan kéne beszélnem vele? Aiden, I wanted to give you a heads up. Grazie. Csak kommentált az eseményeket, hogy értsék a nézőt. Nem akarok annyit beszélni mindig. Na, itt én nagyon magabiztos van. Itt van egy döntés a kezedben amúgy. Confident vagyok, vagy ignorálom? Ja, várjál, felsőt nem is olvastam el. Jó, hát én ezt elfogadom. Elfogadod? Persze. Most azt mondtad, hogy kevésbé fogsz versenyezni ellenük. Nem az volt a kérdés? Csak azért, mert ő hazai versenyzők. Hát? Én mindig azt válaszolok, hogy szarok bele az egészbe, ez nem na egy de... barátságos. Várjál, várjál. Én azért fogadtam el, mert ez a kommunikációm. Hivatalosan. Jó, értem. Ez a hivatalos kommunikáció. És aztán, hogy a pályán mi történik, érted? Nem akarom rögtön magukra haragítanom magamat. Ja igen, itt közben volt egy olyan telefonhívás, amit nem vettem fel, hogy Devon győzködte a csapatot, hogy na, ő legyen a boxkiállásoknál az első számú, akit figyelembe vesz a csapat. És hát most lásd csodát, pozíciót nyerne ellenünk, de közvetlen mellénk tér vissza a pályára. Mi ezt nem igazán akarjuk hagyni. Nem is tudod, hogy ki kicsoda, de a lényegen igazából tökre nem változtat. Tudjuk, hogy ki a fene huncúrozott is. Ne. Most ültött ki engem? Vagy értettem tök mindegy, ütköztetek, de tudjuk, hogy kit kell utálni. Hát ez egyértelmű. Szóval te semmiképpen sem vagy hibás. Sérült az autó, vesztettünk pozíciót, és a küldetésed az, hogy legalább visszaszerezd azt, ahol eredetileg voltatok. Azt a pozíciót? Így van. Aha. Na nézzük. Fogd meg a 13. pozíció. Ra visszakapaszkodni a futam vége előtt. És hány köröm lesz vajon? Egy 6-7 köröd lesz rá. Ugyanúgy. És hanyadik vagyok? 11. Ja, 11. kör. Ahol basz. Az eredményjelzőt néztem baladat föl, bocs. Bocs, Mik. És a csapattárs az hol van? Mögötted van egyel. Hát őt semmiképpen nem szabad elengedni. Szűkösre vettem itt egyből. Minden esélyt megragadok, pedig tudom, hogy türelemmel kellene ezt a játékot játszani, igaz? De amúgy, ha úgy követed őket, mint Bottas, hogy semmi alternatív ív, akkor soha fogod megelőzni őket, ha tolod, akkor sem.
Máté meghúzta a váratlant, és itt van előtted Latifi. Gyere, kanadai. Azért a hazai futamon vigyázz rá. Persze vigyázok, ahogy ígértem. Így van, lökd ki az ívra. Ez... Jó, fantasztikus. Hol előtt? Van ideje kigyorsításon megvakarni a bal térdét Máténak, ő ilyen... A viszketet. Gentleman autóversenyző. Most itt úgy érzed, hogy kinyomhatod. Balra... És a fűvön, és a fűvön, és megvan ott neki! Ott is megcsinálom. Nem? De? Szűkös. Menjetek innen. Nekem dolgom van. Hú, az kicsit lesodródtam. Hoppá! Kívülről? Hoppáré! Az anya beteg! Lando ott van. Gyere, Joe! Úgy van, menj neki! Nem sérült még eléggé az az autó. Tökön passzuljon megyek. Há, anya szülte! Hanyadik. Jó, jó. Kéne a pont, nem? Várj. Másik kanadai. Stroll a hazai, nem kell ugyanott kilökni, mint Latifi. Ugyanúgy a másik itt kanadai. Itt van a kanadai zászlók mellett, érted? És azt látják, hogy akárhányszor eljössz, kiütöd az egyik honfitársat. Több már nincsen. Így van. De ha megint az autóm leáll, nagyon mérges leszek. Meglátjuk, mi lesz. Na, kezdődik. Gyerünk, gyerünk, Szent Lőrinc folyó környékén. Mi az, hogy keep it up? Semmi izé. Congratulations, hogy ennyire jól mész. Hogy a szar helyzetből is vissza tudták kapaszkodni pontszerzők közé. Elég agresszív vagyok? Igen. Nem érzed azt, hogy jobban oda megy az autód, ahova irányítod, mint az előző játékban? Mert pontosabb vagy, mint valaha, nem? Hát igen, nem tudom, hogy most más beállításaim vannak? Nem, vagy... ez azért van, mert egyrészt az alapbeállítások ebben a játékban jobbak, másik meg az, hogy egyszerűen ahogy egy kis tempóval megy az ember, és most már azért jó tempóval mész, az autó nagyon éles lesz, és stabil, és földhöz passzírozott, ugyanis ebben az új játékban az aerodinamika hatás az sokkal jelentősebb, mint bármelyik eddigben. És láthatod, hogy egy ilyen visszafordítóban nem vagy gyors, de ezekben a középgyors gyors kanyarokban már tényleg, mintha sinet húznának. Ez az első olyan játék, ami tényleg az igazi formulautós feelinget adja nekünk. Tehát ez rám lett méretezve szabályozva. Így van. Fernando, na ő biztos nem adja magát könnyen. Én ezt a futamot a legerősebb módban is megnyertem. Tényleg? Aha. Nem akarok flexelni, de... Nem akarsz egy nagy nyomást helyezni, nem? Top 3 csapathoz, ha akarsz kerülni, akkor komolyabb teljesítmények kellnek. Egy ilyen? Basszus kocsi. Na, visszahúszolt a George-ot a helyére. Előzött volna kívülről, de te azt mondtad, hogy nem. Nem, nem. Negyedik vagy, és 6,2 másodperccel van előtted Hamilton. És hát, még van két köröm? Van, bizony. Ez a pálya is át lett amúgy alakítva egy kicsit. Itt volt az előző hétvégén a Forma 1. Szerintem egészen valósághoz közeli az összes rázókő, meg ilyenek, hogyha megfigyeled. Igen, bírom. De tényleg egyértelmű változás ilyen szempontból a játék egészében. Meg olyan apró újítások is vannak a játékban, hogy most már van gumitörmelék, ahogy halad a verseny, egyre több a pálya szélén. Ez eddig nem volt, ott jelentősen kisebb a tapadás. Főleg a rázókövek fontossága. A rázókő az nagyon durva. Tök más érzés vagy élmény, de olyan élethűbb valóság, ha sokkal közelebbé. George Russell volt az, aki itt használta túlságosan ezt a ugyanolyan hurka rázókövet, ami a játékban is szerepel is. Ehhez a falhoz csapta az autóját. Jön a visszafordító, ahol Norrishoz hasonlóan Máté is meglepi az ellenfeleket. Kedvenc pozícióm, és megvan a harmadik hely. Megvan a harmadik hely, és dobogon ott van előtt Sainz is konkrétan. Ott van Max a második, és ott van Carlos, és van még másfél köröm. Máté azért nem szokott győzelmekben gazdag lenni a F1-es játékokkal, szóval ha ez a futam sikerül, az csodaszámba menne. Wow! Gyerünk, tesó! Nehogy visszajöjjön Max. Az utolsó körben fog eldőlni.
nézzük, hogy Máti hibázik-e, vagy rájön, hogy gyorsabb. Vagy csak letolja maga elől. Meg lesz esetleg a manőver. Itt belül nagyon kéne. Ez jó. Már csak meg kéne tartani és nem eldobni. Ott van az első helyen Jackson. A Jackson 5-ból. Ezekkel az AI-k ellen neked kipörgésgátló nélkül kellene menni, és akkor néhányszor megpörögnél, és úgy pont izgalmas lenne, hogy a eredeti tervet véghez viszed-e. Az eredeti célod az mindössze egy 13. hely volt, de te már az első helyért mész. Azért kaptál bónuszt, hogy Latifit és Strollt, akik hát top 10-en belül vannak, mindkettőjüket megelőzött. A hazaikra ugyanis nagyon figyelem hárul egy hétvégén, és ha ő előttük vagy a hazai pályákon, akkor az szerintem még nagyobb erény. És itt szerintem te is érezhetted, hogy milyen nehezen fordult be a kocsi, ugyanis közös ívre mentél. És de biztos nem figyeltél arra, de a kerekeid is nagyon koszosak lettek. De láttam, sötétebbek voltak. Figyelnek azok észrevehetik könnyen. Már csak egy bajnokok fele van hátra. Fele? Fala. De lehet, hogy fele, elfeleződök a végére. Vagy te haladsz a bajnok felé. Ott van, gyerekek! Nyertem. Leggyorsabb kör. Hogy örül? Így is kell. Első futamgyőzelem, gondolom. Hát igen. Nekem is az elsők között. Csapattársam rövően nem szerzett pontot. De azért a üszközés, ne felejtsük el, azért nem lesz boldog a csapat. Az igaz. Milyen jó kidolgozott autó volt. Most folyamatosan arról dumálnak, hogy oké, okay, hogy megnyertem a futamot, de a két versenyző meg ütközött. Gyerekek, nem ez a sztori, hogy ütköztünk, hanem hogy visszajöttem, és megnyertem a futamot. Hol végzett a társas? Nem is tudom. Ott van. Nem érzem, hogy a csapat értékelne ezért futamgyőzelmet. De most igen, komolyan. Ezek azok a részek, ahol érződik, hogy a story mód az ilyen extrém irányokban nem lett kialakítva, ezért folytatódik az előre megírt útvonalon. Nem tudták a játékfejlesztők, hogy valaki egy 13. hely helyett meg fogja nyerni a futamot. Csömi, ingalmas nincsen számodra. És számodra sem. Számodra sem. De itt Crofty. Azért... Köszi, Crofty. Hát ő nem nyilatkozik olyan szépen. Azt látom. They can't de bring azért the points, they a long bottom az írt azért egy szépet. Ki kéne rúgni azt a hülye gyereket. Így van, de hát nem is értem. Senki na, nem. És a magyar meddíjjal fogjuk végezni. Gyere, Hungaroring, gyere rám. A nehézségi szintet azt csak az elején lehet állítani? Nem, majd megnézem, hogy közben. A beállításokban szerintem lehet följebb venni. Kicsit nagyobb kihívás elé állítani téged. De legyél őszinte, te se gondoltad, hogy így belekezdek ennyire. Nem. Ügyesebb voltál, és a gép meg rosszabb volt, mint gondoltam. Na, érted? Egyik mondatával dicsér, és a másikkal elvesz. Hát komolyan mondom. Ezt mondja, mint milyen csapatfőnök lennél te? Egyszerűen ez így nem megy. Te nem lennél jó csapatfőnök. Vagy pont ettől lennél jó csapatfőnök. Én nem lehet a Verstappen vagyok. Én egy jó maxot kinevelek. Kőkemény? Így van. Hát jó. Fiúk, lányok, így jól éreztem magam, nem tudom, hogy nektek mennyire jött át az adás. Először játszottam ezzel az idei játékkal, és pláne ezzel a móddal. Szívesen tennék még ilyet máskor is. Komment szekcióba jelezzétek légy, hogy mennyire tetszett nektek ez. Folytassuk el, mert hogyha lesz még olyan ebben a szezonban, már pedig vészesen közelít a nagy nyári szünet, hogy nem lesz éppen aktuálisan Forma 1-es futam, amiről tudnánk beszélni, vagy olyan hírértékű történés, akkor ezt tovább vinnénk, hogyha nektek is van kedvetek. Írjátok így meg. Van. És ha támogattok minket 1000 milliárd forinttal, akkor megcsináljuk ezt a módot magyarul is. Kicsit kevesebb is elég, de ja. Csak ki kell találni, de van helyett egy más nevet. Úgyhogy, köszi a figyelmet, sziasztok, vigyázzatok magatokra. Hello.